Mindennapi gyakorlatban sokszor szembesülünk azzal, hogy mekkora riadalmat tud okozni a családok körében a nyirokcsomóknak a tapintása, felfedezése. A nyirokcsomókról azt kell tudni, hogy ezek élettanilag behálózzák a nyirokrendszerrel együtt a szervezetünket, és ezeknek a nyirokutaknak a megszakításaként fordulnak elő ezek a nyirokcsomók. A nyirokcsomókban védekező sejtek szaporodnak, tehát egy adott régiónak a gyulladása kapcsán gyakran találkozunk azzal, hogy a környékben felfedezhető nyirokcsomók megduzzadnak, feszessé válnak, vagy akár a szülők is találkozhatnak azzal a jelenséggel, hogy amikor az aja környékén, vagy a torok környékén, fül környékén gyulladás zajlik, akkor egy nagyobb gyermek beszámolhat arról, hogy a nyakán egy fájdalmas csomó jelent meg. Természetesen léteznek olyan nyirokszervi megbetegedések, vérképzőszervi megbetegedések, amelyek komoly figyelmet és kezelést igényelnek. Azért szerencsére az eseteknek a döntő többségében, amikor egy nyirokcsomót tapint egy szülő, akkor nem kell feltétlen frászt kapni, megijedni. Ez egy normális élettani reakció részeként jelenhet meg a gyermek szervezetében. Nagyon sokszor látjuk azt, hogy pici gyerekeknél hajmosás, fürdetés kapcsán odatéved a szülőnek a keze a típusos helyekre, ahol felfedezhetőek ezek a nyirokcsomók. Mivel először találkozik vele, ez riadalmat okoz, és másnap a rendelésen már biztos, hogy megjelenik a gyerkőccel. Önmagában egy nyirokcsomónak a tapintása, ha az normális méretű, nem kapaszkodik össze a környezetébe a mellette levő nyirokcsomókkal, ha nincsenek egyéb általános figyelemfelhívó jelek komoly vérképzőszerű megbetegedésekre, mint például tartós fáradékonyság, visszatérő lázas állapotok, vagy akár hajnali leizzadások, bőrvérzések, akkor nem kell ettől megijedni, hogy önmagában egy nyirokcsomót tapintunk. Annyit jelez, hogy a környékben valamilyen gyulladásos reakció zajlik, és ezzel szemben próbálja a szervezet felvenni a küzdelmet. A nyirokcsomóknak a tapintási lelete is érdekes lehet. Az első időszakban, amikor gyulladás zajlik a megfelelő régióban, akkor egy kifejezetten tömött, kemény tapintatúnak érezzük ezt a nyirokcsomót, és a betegségnek a lecsengésével, amikor a szervezet védekező képessége visszaszorítja az aktuális fertőzést, akkor felpuhul és kisebbé válik. Nem szokott teljesen kicsilevé, vagy ugyanolyan méretűvé visszafejlődni minden esetben egy nyirokcsomó, mert az akut gyulladásos szakban pici kötőszövet is felszaporodhat a nyirokcsomóban, nem csak a védekező sejtek szaporodása, aktivitása miatt nagyobb, emiatt a betegség lezajlását követően nyilván továbbra is tapinthatóvá válik, és azt is el kell ismerni, hogy nyilván egy szülő, amikor felfedezett egy ilyen nyirokcsomót, utána képes hónapokon, éveken keresztül azt követni, és időnként kéri annak az ellenőrzését.